Eddig minden oké. Mert még nem történt semmi. Na jó, de hát 10 körül jön be a boltba. Helyes. Figyelj csak, ezt nagyon óvatosan kell ám csinálni, azért a Barta nem egy gyökér. Jó. Óvatos, gyanakvó, mint az üregi cickány, és borzasztóan nagy érzéke, hogy megérezze, hogy valamilyen mesében nem stimmel valami. Bocsáss meg. Kertész, tessék. Üdvözlöm. Készen is van? Nagyon köszönöm, hogy hívott. Lényegében azonnal. Vissza. Bocs. Szóval? Figyelj, engem nem érdekel ez a csávó, ez a te haverod. Haverja halálnak. A te szerzeményed te is fogod leszerelni. Ez a te balhéd. De most milyen balhéról beszélsz még? Hát amilyen lesz, ha nem vigyázol. Figyelj, ez innen teljesen frankó. Csináld úgy, hogy frankó legyen. Ez közös buli, itt kell lenned. Nyugi, itt leszek. De ne felejtsd, ez a te sarad. És tudd, hogy mi lesz, hogy elszúrod. Csávó. Te, mondtam már? Szerintem nem mondtam. Szóval a gyűrűtől mindenki elájult. Családok is sorra egyenként padlót fogtak. És Kinga? Ilyen boldog nőt, apám, életedben nem láttál még. Remélem tévedsz, talán láttam már hasonlót. Jaj, fantasztikus jelenet volt. Adogatták kézről kézre, Kinga meg alig győzött gyalogolni, utolérni. Egy ilyen kis kövecske az hatalom, tesókám. Az ilyentől mindenkinek remegni kezd a térde, én már csak tudom. De az is baromira érdekes, hogy senki nem kérdezte, hogy honnan van a kő, vagy ilyesmi. Mindenki csak csodálta és kész. Látod, ezért mondtam, a franc se tudja, hogy miért van így. Egy gyűrű az nem tűnik fel senkinek, viszont egy bundától megvadulnak az emberek. Hello, Géza. Hello. Szia. Barta Zsolt. Ő a baver. Egy emberről volt szó, nem az egész házról. De ismeretlen helyre sosem menj egyedül. Szóval nem azért van itt, mert félsz. Zavar? Ne túl messzire. Ezt leküzdöttük, most már akár rátérhetünk az üzletre, nem? Úgy tudom, valami karicsokról van szó, kis csillogó kövecskékről, ha? Nem csípem, hogyha kizabálják a hamburgeremből a fasírtot. Hát mondjuk ezt én sem. De ez egy helyzet, amit kezelni kell. Jól látja. Te azt gondolod, hogy besétálsz ide a nagy arcoddal magad mögött ezzel a palota pincsivel is lenyalod a habot a sütinkről? Nek valami kajálási komplexusa van. Mondd már meg neki, hogy van egy kocsmám, és ott meghívom egy ebédre, csak lépjünk már tovább. Nem csak arról beszél, hogy itt mindenkinek mindenért meg kell dolgozni. Ez a lényeg, erről van szó. Mi a meló? Nem kívánok én semmit se ingyen, csak egy kis részt a buliból. Ez csapatmunka, öreg. Nagyon jó csapatjátékos vagyok. De ez egy elég kicsi csapat, és már megtelt. Én viszem a kinti vonalat, Géza a belföld. Le van fedve. Mindig jól jöhet egy megbízható segítség. Nagyon gyors vagyok, és sok mindenhez értek. Jó, hát mondjuk ez igaz. Rendben, megdumáltuk. De nincs semmi kérdezgetés. Oké. Mi a meló? Ez egy új szitu, haver. Nem voltál betervezve. Majd kiderül, hogy mit fogsz csinálni. Nyugi, időben megtudod. Akkor ennyi? Ennyi. Oké. Kösz. Csá. Szerinted ilyen simán bevette, hogy mi ilyen simán bevettük? Ismerem ezt a típust. Nagyon magabiztosnak képzeli magát, pedig csak mohó. Az első bulit végigcsináljuk vele, aztán szépen megbuktatjuk. Ja, szegény Barta.